Sziasztok, ez itt a Bögre Star Wars Battlefront 2005 végjegyszeres utolsó epizódja, ha minden jól megy, hiszen érkeztünk az utolsó pályához, a Hoth bolygóhoz, és amint látjátok, valószínűleg az lesz a feladat, hogy megsemmisítsük a lázadók bázisát, és ehhez segítséget kapunk, tőlük is, de inkább tőlük, hello! Amúgy bele tudok szállni. Bizony, ez még az az idő volt, amikor nem tartották a játékosokat komplett gyépéseknek, azzal, hogy azt mondták, hogy hát azért nem lehet jelenteni az RT játékot, mert a játékosok azok így nem tudnák irányítani jól, így összezavarja őket a dolog. Hagyjuk már! Nem tudtátok megcsinálni, és kész. Ott menekülnek a lázadók. Szóval, a Battlefront 2-ről beszélek, nem a 3-ról, ami 1. Szóval Battlefront 3 helyett Battlefront néven kijött rebootról beszélek, amikor ugye azt mondták, hogy hát lesznek benne játék, de hogy így irányítani a szemlehetőket, csak max az ágyukat, mert hogy a játékosok azok így káoszt okoznának. Hagyjuk már! Hogy lehet ennyi hülyeséget összehordani? Esküszöm. Úgyhogy, ezek voltak a szép békeidők. Te meghalsz. És ti is mind meghaltok, és hogyha odaérünk, akkor... Hát akár amúgy most is kiugorhatunk belőle. Upszi, és foglaljuk el azt a pontot. Ugye ez most a feladatunk nekünk alapvetően. Nincs mondani valóm. Ez a helyzet. Én is néha kifogyok a szavakból, tudom, bámulatos és hihetetlen, de igaz. Legutóbb megbeszéltük, hogy a Han Solo film miért lesz rossz szerintem, most hát megbeszélhetjük, hogy... van egy új hír. Hogy a J.J. Abrams fogja rendezni, úgy tűnik, a Star Wars 9-et. És ezzel is sokaknak egy problémája van, én meg úgy vagyok vele, hogy hát jó. Lehetne rosszabb is. Tehát... Bocs, haver, ugye jól vagy? Tökre nem szándékos volt. Ó, Jézus, nem, szerintem nem lesz jól. Szerintem nem lesz jól. Nagyon nehezen halsz meg, és én te könnyen halok meg. Ne. Nagyon kevés életünk maradt, az a baj. Mindjárt megvan ez a feladat, de nagyon kevés életünk maradt. Tehát azt mondják itt az emberek, hogy újraforgatja a J.J. Abrams a régi Star Wars filmeket, és új filmként adja el őket. Azt mondom, hogy oké, legyen, fogadjuk el ezt, mint igazság. De akkor miért is ünnepeljük meg, fogadjuk örömmel azt, hogy a Jurassic World rendezője rendezte volna a 9. részt? A Jurassic World, emberek! Hát annál remake-ebb remake nincs a világon. Nos, komolyan? A Jurassic World az így jobbnak hangzott nektek, mint a Star Wars 7? Ne vakuljunk már el! Annak mindig rossz vége van, hogyha így teljesen így csípőből érvelünk, meg csípőből nyilvánítunk vélemény. Nos, csak jól kimondani. Hoppá! Az valamitől meghalt, de nem hiszem, hogy én lettem volna. Haverok nem akarnak segíteni amúgy, mert ez így kicsit necces lesz. Figyeljetek, srácok, én véget vetek ennek a sorozatnak. Vagy Tantaun. Hello. Te meg lázadó vagy. Nem látom, hogy kell csinálni, de mindjárt megnézem. Tudom megnézni, hanem itt tudom megnézni. Capture the Forward Bunker. Ez amúgy nem tűnik egyszerűnek. Őszintén szólva. Kivel menjünk, aki így jó is. Lehet, hogy most érdemes lenne bejátszani egy ilyen embert. Csak nem esik kézre az irányítása. Úgyhogy lehet, hogy mégse. Ma elkezdtek fúrni felettünk. Ennek így kifejezetten örülök. Ha nem tudnátok, akkor örülök neki, hogy fúrnak felettünk. De hát, ha nem hallatszik be. Ha behallatszik, akkor igazából itt lehet utálni a szomszédokat. Hát ez nem volt jó, ez nem volt szerencsés. Igen, azt akartam mondani, hogy ha most nem sikerül ez a küldetés, még egyszer nekifutok, és akkor is sikerül, akkor sajnos ennyi volt a rész. Mármint így a sorozat, tehát én nem nagyon akarok itt görcsölni erre rá nagyon. Ha nem sikerül, nem sikerül.
Nem. Ne szórakozzál. Jaj, vannak kis lépegetők is. Azok voltak alapból a Hoti csatában? Nem emlékszem. Ne. Úgy. Most minket elkapott? Azt hiszem elkapott. Nem kapott el. Akkor nem tudom, miért nem tudtunk mehaladni. Add vissza akkor a irányítást. Úgyni. Tehát, hogy... Ugyan arról beszéltem korábban, hogy a J.J. Abrams az rosszabb, mint az, aki volt. És nem is emlékszem a nevére amúgy a rendezőnek. De az volt az, aki tényleg így... Így megcsinálta a Jurassic World-öt, ami egy abszolút 100%-os... Gyakorlatilag jelenetről jelenetre remake lett. És nehogy már. Tehát lehet itt elvakultat játszani, meg izé, gyűlölködni, meg minden, de nehogy már azt akarjátok, hogy mondani, hogy ez jobb, mint a... jobb, mint a Star Wars-ét. Viszlát, Town. Ó, Town is meghalt. Láttátok, még úgy esett össze, mint a filmekben. Vagyis egy filmben. Hopp, te meghalsz, te meghalsz. Na, nem halsz meg. Sajnos nem halsz meg. Viszont mi nagyjából itt vagyunk. Nagyon nehéz ezzel a szarral célozni egyébként. De örülök, hogy fúrnak. Tényleg ennél boldogabb nem is lehetnék. Itt egy ajándék. Kérek életet. Ó, anyád. Hogy lehetsz ilyen köcsög? Ott gyógyultam, de komolyan. 4 életünk maradt. Ez kevés. Ez roppant kevés. Főleg úgy, hogy amúgy nem haladunk előre semmit. Hajjaj. Hát srácok, ebből már restart lesz, az tuti. Csak kérdés, hogy... próbálj meg egy sniper rifle-t. Csak nem tudom, melyikkel kell célozni. Nem. Á, ezzel. Nem is olyan... Nem is olyan vészes. Jó, akkor ezzel fogunk ölni. Ez az új remote murder eszközünk. És valószínűleg ebbe az irányba fogunk elmenni, hogyha újra kell kezdeni az egészet. Ezen a pályán kifejezetten erős szerintem. Wow. Hold your horse. Na. Az istenedet akkor. Úgy, csípőből. Miért ne? Egy maradt, egy élet, ami azt jelenti, hogy... hogyha meghalunk, akkor vége a pályának. És hát kezdhetjük előről. Ez így baromi nehéz lesz amúgy, hogyha így... Mert hogy ők ugye fontosan respawnolnak. Mi meg nem támadunk eléggé effektíven. Ojjaj! Na igen, oda kéne bejutnunk. Persze, hogy nem dobsz életet. Miért is dobnál életet? Na jó. Ez ennyi volt. Akkor nem akarom, hogy kilépjem, mert akkor le kell tenni a felvételt. Úgyhogy restartoljuk a mission-t. És remélem, hogy most nem szart össze magát a játék. Illetve a felvétel. De erre mindig van egy esély. There is no tomorrow, man. Pedig a Tomorrow Man az tök jó film. Felteszem, hogy film. Nem tudom, van ilyen film? Biztos van ilyen film, minden című film van. Nézzétek meg! Ott klónozódnak! Hát mi ez? Ne idegesíts már! Igen, szedjük először szét az ágyukat. Mi lesz ezután? Ez egy tök jó kérdés, nem mintha feltettétek volna, de most én úgy teszek, mint hogyha beszélgetnék veletek, tehát. Mi lesz ezután? Ezután az fog történni, mármint hogyha végzünk ezzel a sorozattal, hogy kezdünk egy új sorozatot. Nem a nagy siker volt tekintete, hanem csak úgy, for funsies. És az pedig, hát mindenképpen szeretnék egy legalább öt részes Cook Serve Delicious rész epizódot, illetve sorozatot. Viszont azt tudom, hogy így senki nem fogja nézni. Úgyhogy ezért is így fogom vissza 5 részesre magam. Szerintem az is bőven elég lesz. Én azért örülnék, hogyha így néznétek. De hogyha nem, megértem. Teljesen megértem. Én sem nézném valószínűleg. Amúgy te.
Mivel kávé mi csak olyat csinálunk, amit mi is szeretünk, ezért nyilván nézném, hogyha valaki csinálna. De... Hopp, azt elkaptuk, jó, te is meg leszel, jó. De tényleg nézzétek már, senki nem támad, tehát így én aztán távolról szedhetem le őket, de az sok értelme nincs. Állj meg, állj meg! Ó, valaki lő, valaki lő, nagyon rossz. Ez lehet nem fog sikerülni. Ez a küldetés. Jó, menjünk most sima Stormtrooperrel, mert ez támogatónak tök jó lenne, menj már. Szóval ez támogató klassz, ez a sniper alapvetően, és jó lenne, hogyha mondjuk lenne bárki más, aki támad rajtunk kívül. Jó, hát amit támadnak, csak így nem érdekel semmit a dologgal. Majd már meg! Úgy. Ne! Én is adok bombát, én is tudok olyat. Ó, ne, meghaltam. Ó, pedig ez nagyon jó volt. Jó haladtunk. És még időkorlát is van. Na jó, akkor hagyjuk. Biztos nem fog sikerülni. Időkorlát van, meg egységkorlát van, meg minden korlát van. 6 embernél állunk jelenleg. De mindjárt megvan ez a poszt. Jó! Úgyhogy ez a rész mindenképpen fináléként fog kimenni. Arról az... Persze, hogyha most mennyitek 500-an és bekommentelitek 100-an, hogy de igen, mi akkor is fejez be, hát akkor nyilván így, mit tudom én, befejezném így vagy úgy, de... Roger, nem látok nagy esélyt. És én meg magamtól mondom, nem szívesen csinálok olyat, ami így nem fun, mert alapvetően kicsit elvesztették már így a... Tehát sok youtuber így elvesztették így a realitás érzékét, hogy alapvetően ez a szórakozásról szól, és ha te jól érzed magad, akkor így sanszos, hogy jól érzi magát a néző is. Hát mondjuk ez nem feltétlenül igaz, de most gondoljatok bele, hogy ezek a sikongató youtuberek mennyire népszerűek, pedig tényleg nem csinálnak semmi más, csak jól érzik magukat. Az a jó, hogy a lázadóknak nem fogy el az emberük, ez annyira hasznos dolog. És értitek, leszedegetni minden távolról őket, mintha tudnám. És akkor egyszerűen csak így mennénk, mert idő után kírja, hogy jobb, nem tudunk respawnolni, hát ez szar ügy. Ó, persze, ő is leszel engem, hát mi? Az ellenségek nem lehetnek sniperei. Ez benne van a szabálykönyvben. De amúgy, hogyha van jobb ötletetek egy végigjátszás sorozathoz, akkor ne tartsátok magatokban, muszáj szétszednem azokat a cuccokat, mert a gépnek nincs annyi az, hogy megcsinálja az ágyukat. Tehát ne tartsátok magatokban, nyilván olyan játékot keresünk, amit végig lehet játszani úgy 10 részen belül, mert most én nekikezdhetek egy Star Wars KOTOR végigjátszásnak, csak így a kutya se fogja megnézni, vagy végignézni. Pedig az annyira király lenne, egy Knights of the Old Republic végigjátszás. Hát az mennyire jó lenne már. Amúgy ott egész jól állunk. Itt vannak bent embereim, meg minden. Menjünk mi is! Igen, innentől kezdve már ér valamit a támogatás. Amit a támogató klasszként, így tudok valamit csinálni. Ú, ezek mind lázadók? És megint van ágyú, hát hogy lehet ágyú? Mindet szétlőttem. Mi az Isten? Ó, hogy szarnál sűnt a rohadt Snow Spider. Snow Spider? Snow Speeder? Jó, még van 20 emberünk, és nagyon kevés időnk. Ott van az ágyú, azt meghagytam véletlenül. Jó, most már is sokkal jobban érzem magam. És ott a lázadókat is, lázadó férgek, vagy... Ebben a múltkor is beresültem ebbe a kifejezésbe, hogy a Rebel Scumot az hogy fordították le annak idején. De sokan vannak, azt a rohadt. Igen, köszönöm, hogy megálltál. Ezzel mindenképpen segítetted a munkámat. Jó van, de dolgozunk rajta. Én is azt szeretném, hogy meghalljanak a lázadók, de... Nem olyan egyszerű az. És megint kilőtt egy sniper. Ez elképesztő. Mondom, utolsó próbálkozás.
Próbáljunk meg egy Dark Troopert, csak egy vicc kedvéért. Hát, ha sikerül. Oha. Ne. Oké, eddig ért a Dark Trooper. Jó, valószínűleg nem, mondhatjátok, hogy nem túl okosan mentem bele ebbe a csatába. De... És ezzel nem nagyon tudok mit kezdeni ezzel a... Nincs ellenvetésem, nincs ellenérve, nem tudom azt mondani, dehogy nem, mert amúgy tényleg nem. Na, lássuk, milyen erős a fegyverem. Úgy emlékszem, hogy nagyon erős. Mi az Isten? Szórakozol velem, játék! Egy maradt. Szerintetek sikerülni fog? Lehet tippelni. Utolsó próbálkozás. Valószínűleg egymagam kéne bevegyem ezt a szart. Hogy ne halljunk meg, ne legyen vége ennek a dolognak. Na jó. Az ez nem is... Azt hittem egyből öl legalább. De nem, lassan... Hát egyből öl közelről mondjuk. Egyből öl közelről, jó, az mondjuk egész menő. Jó, repüljünk be, és akkor... Pá! Meg nektek is... Miért nem dobod az... Idióta. Jó, az egyenlőre egész jól néz ki. Ne öljön meg! Ne öljön meg! Köszönöm. A végén még meg lesz. Opp, ott elveszett egy cuccunk, sajnos. És 13 perc maradt esetén a küldetést. De jól állunk, srácok! Vagyis jobban, mint az előbb álltunk. Oké, shield generator, az easy peasy lemon squeezy. Egyszerűen csak oda kell állnom egy átáttal. Menj innen, ennyertek innen! Ja, már nincsen két átáltunk, az nem respawnol? Hát az mondjuk ciki. Ha tényleg nem respawnol, akkor az elég ciki. Shield generator, azt tudom hol van. Ó, ott van. Jó. Halálra állt shield generator. Jó, azt mondjuk úgy látom meg lesz egyszerűen. Remélem. Nem akarom elkiabálni. De ez egy olyan jónak tűnik. Nagyon jónak tűnik. Kicsit overheateltük a dolgot. Ez nem volt túl bölcs dolog. Nézzétek meg, milyen jó haladunk. Nagyon kíváncsi leszek amúgy a Battlefront 2 egyjátékos kampányára, mármint ami most jön októberben. Meg is van! Jöha, átvezető videó, remélem ez nem vágja haza a videót úgy általában. Meg lehet ezt ki is kell vágnom, mert felismeri a YouTube, mint lefoglalt tartalmat. Capture a Cubase and stop the rebels from launching snow speeders. Oké, már megyünk is! Ott az érdekesen fordult a snow speeder. Nem baj. Kicsit lefelé kell célozni ezekkel a fegyverekkel, úgy látom. Ó, igen. Mindent szétlövünk, és akkor megyünk az Echo bázisra. Nagyon lassú ez a lézer cucc. Ja, ott van még egy, azt majdnem elfelejtettem. Szóval nagyon kíváncsi leszek arra a dologra. A Star Warsra, az új Star Wars játékra, mert... Én alapvetően szkeptikus vagyok nagyon sok mindennel kapcsolatban. Főleg akkor, hogyha valami nagyon nagy... egyet meghagytam, az Isten itt neki. Szóval főleg akkor vagyok szkeptikus, hogyha valamiről nagyon-nagyon úgy tűnik, hogy jó lesz, és nem látod, hogy mi benne a rossz, de biztos vagy benne, hogy valami nem fog klappolni. És itt most pont ezt látom. Tehát nagyon-nagyon jónak tűnik ez a dolog, hogy... Ott az ekobázis. Nem tudom, el lehet oda jutni egyáltalán, merre én megyek? El, jó. Át lehet menni a barlangon. Tehát nagyon jónak tűnik. És tényleg úgy tűnik, hogy kijavítanak minden hibát, ami eddig volt a sorozat rebootja óta, illetve az előző rész óta. És lesz egy játékos küldetés is, de most én arra tudok számítani, hogy az egy játékos küldetés sor, tehát a kampány nagyon-nagyon rövid lesz.
De hogyha ilyen, hogyha lesz olyan hosszú, mint ez, akkor én teljesen boldog leszek. Illetve engem elsősorban nem az érdekel, hanem az, ami ilyen quick battle, vagy nem is tudom itt, hogy hívják, amikor csak simán tolsz egy csatát az AI botok ellen. Nem tudok bemenni. Szórakozol velem, hát most lőttük szét a shield generator-t. Ne izélj már velem játék. Tökre szétlőttem a shield generator-t. Miért nem tudok bemenni? Ami más is szét kell lőni? Még nagyon sok megoldás nem lehetséges. Lássuk. Ott vannak rebel scumok. Ezek rebel scumok vagy barátok? Ezek rebel scumok. Tessék, ajándék. Oké, és... Ó, te barát vagy, jó. Ez hogy csak így ne lehet bejönni. Az a lényeg ennek. Az mondjuk elképzelhető. Az könnyen elképzelhető. Tehát én tényleg csak azt szeretném, hogy legyen egy ilyen cucc, hogy, hogy tudunk játszani. Csak így. AI ellen, sima, tehát olyan, mint a multi, multipálya, mit tudom én. Nem kell semmi különös, csak multipálya, és csak AI ellen. És én boldog leszek, esküszöm, hogy boldog leszek. Ó, de lassan tölt újra ez a szar. Ó, az nekem kell, az nekem kell. Ez, oké, ez megvan. És egyelőre jól állunk, még van 8 percünk, kérdés, hogy az Isten itt. Kérdés, hogy még van-e küldetés? Mert tökre elképzelhető, hogy ez még nem az utolsó része a kampánynak, vagyis nem a kampánynak, annak tudja az utolsó pálya, hanem hogy a feladatok közül utolsó-e. Erre kár volt elpazarolni mondjuk, nem baj. Oda egy ajándék! És ide pedig jól elhelyezett lövések kellenek. Élet, élet, uhuhuhu! Ez nagyon kellett. Ajándék! Beszorítjuk őket! Vesszenek a mocskos lázadó söpredékek. Ú, de jó, hogy felvettem véletlenül egy életet. Az nagyon kellett. És nagyon kéne még egy. Ú, lehet, hogy visszavonulok most taktikailag. Úristen, mennyi életem maradt. Azt a rohadt láttátok. Hú. Na jó. Kicsit gyógyulunk, aztán visszamerészkedünk. Most nagyon köze van a győzelem. Érzem az ízét. Itt vagyok. Na foglaljuk el. Foglaljuk el gyorsan, mielőtt respawnolnak. Van élet. Szerintem még lesz amúgy egy része ennek a küldetésnek, mert még van hátra 7 perc. Nem mondd már nekem, hogy amennyit tököltünk, még amellett ilyen sok időt adnak. Hogy alig van fegyverem, vagyis töltényem. Azt itt kéne szereznem. Mondom én, van még security console-t, de tudunk játszani Vader nagyúrral, hát hogy ne akarnánk Vader nagyúrral játszani. Tan-tan-tan-tan-da-da-da-da-da-da, úgy, Vader, nem emlékeztek, hogy rohan? Így, pont így rohan. Vader nagyon híres arról, hogy vágtat végig a Battlefield-en. A Star Wars The Force Unleashed-ben van ez, hogy az első részében. Hogy Vaderrel lehet menni. A legeslegesebb pályán Vaderekkel a Wookiekat ölni. És a hangárt kell kapni. Az mondjuk egy menő dolog lesz, hogyha oda beszabadulunk. Remélhetőleg nem halunk meg azonnal, mert nagyon sokan vannak ott. Láttátok mennyien vannak ott? A teljes Rebel Fleet ott van. De ez az is igaz, hogy nekünk lehetőség a zúzásra, amiből meg életet nyerünk. Így alapvetően ez, de nekem nincs kifejezetten problémám. És ilyen zúzás, ez amúgy is jól néz ki. Jöhetnének a többiek is, mert azt hiszem egyedül nem tudok CP pontot foglalni, de erre nem mernék megesküdni. Ó, itt a Falcon. Na jó. Jó, ez szép volt, ez szép volt. Hát ez tök jól ment. Hűha! Ja, a Falcon elmenekült. No! Valamit meg kell szereznünk. Az szerintem easy peasy lemon squeezy lesz. Megvan a beacon. Vigyük a helyre. Mi nyilván ezt tudom, hogy Vader csinálja ezt a kuli munkát. De ki más? Ki más küldenél be?
Ah, fogy az életünk egyébként. Ezek miatt a szarok miatt, amik ide le vannak rakva. Ezek nem tesznek jót az egészségnek alapvetően. Gyerünk, gyerünk visszafelé. Áh, nem találta el. Ez bizony a gáz. Ezt meg kellett volna csinálnom. Ezt meg kellett volna csinálnom véderrel. Ez lehet, hogy nem fog menni olyan egyszerűen már ilyen trooperrel. Főleg, hogy ott vannak azok a szartornyok, meg minden. Gyerünk már! Jó. Jó, gyerünk, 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 nem fog meghalni, nem fog meghalni, nem fog meghalni, nem fog meghalni. Hopp! Nem fog meghalni, nem fog meghalni, nem fog meghalni, nem fog meghalni. Hova kell vinni? Jézusom! Ó, mellé, a francba. Jó, semmi ok a pánikra. Nem tudom, hova kell vinni egyébként, az egyetlen probléma. Próbáljunk még egyszer ezzel az ürgével. Te lázadó vagy? Te akkor nagyon rossz helyen állsz. Igen, szedjük szét ezeket a tornyokat, talán az lesz az a legjobb kezdetnek. Meg mindent, amivel lőnek ránk. Ah, azt hiszem ennyi. Mindig kiadjok egyet, de most talán ennyi. Meg ott vannak... Fuck you! Fuck you! Lázadó! Meg tudom ölni? Meg tudom, itt van a rohadék. Hát nézzétek meg, hogy lehet ekkora farok valaki? Szálljunk át az én. És persze, hogy az összes katona ott védi. És persze, hogy lelő egy sharpshooter. Ez mindenképpen kellemetlen. 3,5 percünk maradt. Ez nem tudom, mennyire fog sikerülni. Tudom, általában sikerülni szokott, amikor így ilyen nagy drámaian adjuk el a helyzetet, de ez most szerintem nem fog. Sniper, sniper. Jó. Most megint itt van a cucc. Próbálj meg elvinni ezzel az emberrel. 3 percünk maradt. Már ez az utolsó küldetés, amit mondjuk nem feltétlenül hiszek. Oda be kell repülni, igaz? Ennyi a feladat. Ennyi a feladat! Menni fog, menni fog. Mindjárt. Te miért lövöd? Amúgy? Vagy ezt el kell pusztítani? Vagy mi? Miért nem tudok repülni? Az Isten itt neki! Ja, mert... De... Újra kéne töltve lennie annak a szarnak, a repülésnek, és nincsen! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Jó, megvan! Defend the beacon for 1 minute. Oké, ez tök egyszerűen fog menni. Ennyi volt. Ja, most hát tudunk itt respawnolni, akkor viszont jó. Hát nem jó, de nem ideális, de jobb, mint a semmi. Itt mi történik? Ne ölj meg! Ó, édes Jézus! Nem. Köszönöm. Értem, van még annyi idő a küldetésből? Mert lehet, hogy nincs. Én is tudok dobni, nehogy azt hitt, hogy nem. Ó, jaj. Hát, mindjárt eldől. 1 másodperc. Sikerült a küldetés. Sikerült a küldetés? Sikerült a küldetés! Wow! El se hiszem! Jól van, hát köszönöm szépen a figyelmet! Akkor ez volt a Star Wars Battlefront 2 sorozat, és várjuk a következő részt. Igazából szeretettel, lehet, hogy abból is csinálok végjátszást. Mondjuk, ha az érdekel titeket, írjátok meg kommentben. Győzelem, huge success, victory, whatever. Köszönöm mindenkinek, aki itt volt, aki végignézte ezt a sorozatot, ti vagytok a legkirályabbak. És nem sokára találkozunk egy újabb sorozattal. Sziasztok! The rebellion was done. The Death Star was being rebuilt bigger than ever. Order had finally returned to the galaxy. And no small part due to the efforts of the fighting men of the 501st.